Paksi Energetikai Szakgimnázium és Kollégium nyílt napot tart 2016. november 18-án pénteken 14 órai kezdettel. A nyílt nap során az érdeklődő 8-asok mindent megtudhatnak a 2017-18-as tanévben induló ágazatokról, érdekes és látványos bemutatók formájában tájékozódhatnak a számukra szimpatikus szakmákról. Lehetőségük nyílik megismerkedni az iskola pedagógusaival, találkozhatnak a diákokkal. Ezen kívül megtekinthetik a laborokat, működés közben láthatják a műhelyeket, szaktantermeket. A 2017-18-as tanévben a következő ágazatok képzésével indítunk osztályokat: gépészet, informatika, villamosipar és elektronika, környezetvédelem, közgazdaság és ügyvitel. Az ágazatok szakvezetői 2 időpontban tartanak felvételi tájékoztatót a nyílt napon. Itt az érdeklődők részletes tájékoztatást kapnak az ágazat jellemzőiről, a képzés során tanított tantárgyakról, a felvételi követelményekről. Az ágazatokkal kapcsolatos tudnivalók mellett bemutatkozik az iskola kollégiuma is. Az érdeklődők tájékoztatást kapnak az iskolában folyó nyelvoktatásról, az érettségi utáni képzésekről, illetve informálódhatnak a középiskolai felvételi időpontjáról, menetéről, a dolgozatok értékeléséről. Ha valakinek az időpont nem felel meg, vagy megerősítésre vágyik, 2016. december 15-én 16 órától újból ellátogathat az ESZI-be, hiszen ezen a napon is nyitott kapukkal várjuk az érdeklődőket. Részletes információk honlapunkon a www.eszi.hu-n találhatók. Minden érdeklődőt sok szeretettel várunk!